Sziasztok cicások! Üdv mindenkinek a Shelly's Dream tenyészet csatornáján. A mai videómban a nedves eledelekről fogok beszélni nektek, melyek közül 8 félét be is fogok mutatni, és a végén megkóstoltatok a cicáimmal. Döntsenek a cicák, melyik ízlik nekik a legjobban. A vadon élő házi macskák testtömegük 5-8%-ának megfelelő zsákmányt fogyasztanak el naponta. A növésben lévő kicsik pedig ennél valamivel többet, 9,5%-ot, a szoptatós mamacicák pedig ennek a dupláját, 20%-ot. A cicák szeretik a májat, de legyünk óvatosak vele, mert magas A-vitamin tartalma hosszú távon A-vitamin mérgezéshez vezethet. Nagyon fontos, hogy a kis cicák már 4 hetes koruktól különböző ízű, illatú és állagú eledeleket megkóstoljanak, hogy a későbbiekben könnyebb legyen az átállás, és ne legyenek annyira válogatósak. A múltbéli tapasztalatok határozzák meg azt, hogy mi az, amit a cica szívesen elfogyaszt, vagy maximálisan elutasít. A számára új, vagy kellemetlen, illetve teljesen ismeretlen illatú, ízű, vagy állagú eledeleket képesek elutasítani az éhezés határáig. És akkor most nézzük az első versenyzőnket, már ami a nedves eledeleket illeti. Tehát a Moment termékcsaládból ő lesz majd az első versenyzőnk, amit be fogok nektek részletesebben mutatni, de természetesen igaz ez az összes termékre. Most itt láthatjátok őket egyelőre dobozban. Ezek, amiket itt ráírtam, a termékek árai voltak, és csökkenő sorrendbe tettem őket. Tehát így láthatjátok részletesebben, hogy mennyiért vásároltam őket. Egyébként a Fresnap áruházban, de ígérem, hogy majd egy következő videómban lesz egy Zoopluszos vagy egyéb webáruházból megrendelt nedves ételekből összeállított termékcsaládról is majd egy rövid ismertető videóm. Miután bemutattam őket, utána erre a tálkára fogom őket kirakni, ezért majd az állagukat is láthatjátok. Egyébként van, akinek már itt láthatjátok is ezt az aszpikós husis állagot. Én nagyon szeretem egyébként az olyan nedves eledeleket, amiben ténylegesen látom is a húst, tehát nem ilyen pástétomosak, de majd mindegyiket ki fogom nyitni, és akkor oda egyenként kirakosgatom, ahol majd a cicák meg tudják kóstolni őket. Ebben a konzervben, amit 369 forintért vásároltam meg, van tonhal és garnéra, illetve hallé. Itt egyébként részletesebben olvashatjátok is, de hogyha én őt kiveszem a dobozából, akkor itt az összetevőket már láthatjátok is magyar nyelven, amiben összetételét tekintve 55% tonhal, tonhal és garnéra rák 24%, garnéra rák 20% és 1% rizst tartalmaz. Analitikai összetevők 17% fehérje, zsírtartalom 0,5%, nyershamu 1%, stb. Külön nem szeretném bemutatni őt is, mert lényegét tekintve két ugyanolyan, illetve hasonló termékről beszélünk, ugyanolyan ízesítésű is, az állagát tekintve különböző, hiszen ő egy aszpikosabb történetbe van összetúrmixolva. A két kedvencem az összes közül, ami mindig van itthon, és amit mindig esznek a cicáim, a picikkel mindig megkóstoltatok, természetesen az összeset nem szoktam, az ő lenne, aki egy speciális diétás nedves eledel, illetve az almonécsör, amit mindig szoktam is mondani és ajánlani a gazdiaimnak. De folytassuk vele. Amit róla tudni kell, szintén a Fresnapban megvásárolható, érzékeny gyomrú cicák számára kifejlesztett diétás eledel. Itt részletesen el is lehet olvasni. Felnőtt macskák számára ajánlják, emésztőrendszeri problémák esetén. Hiába felnőtt macskák számára ajánlott, megmondom őszintén, hogy az elválasztáskor, amikor 4 hetes koruk körül a kicsiket megpróbálom átállítani, illetve átállítom rendes ételre is, azon kívül, hogy szopiznak, mindig ebben szoktam kezdeni, mert úgy gondolom, hogy ezeknek a piciknek még nagyon érzékeny a gyomruk,
úgyhogy ezt kóstoltatom meg, és soha nem is volt semmi problémám, nem volt hasmenés ettől, és tényleg nem volt semmilyen intoleranciára utaló jel. Utána, amikor már picit nagyobb vacskák, akkor ezt a húsit is meg szoktam velük kóstoltatni, az Alma Nature-nek a konzervjét. Nagyon-nagyon szeretik a cicák, és többféle ízesítésben kapható. Ő egy kitten verzió, tehát kölyök macskák számára ajánlott. Itt azt is lehet olvasni, hogy például 2-3 hónapos kor között ebből mennyit tegyen meg egy cica 24 óra alatt, tehát egy napon belül. Én azért őszinte leszek, mivel nagyon érzékeny még ezeknek a piciknek a pocakja, 3-4 hónapos korban ugyanúgy, ahogy 5 hónapos, 6 hónapos korban is, ezért én nem szoktam javasolni azt, hogy túlzottan túlzásba vigyük és sokat adjunk nekik ezekből a konzervekből, tehát inkább kevesebbet, mint többet, nehogy hasmenéses probléma legyen majd belőle a későbbiekben. Itt is egy, hát ha így megnyomogatom, akkor ő egy ilyen pástétomos verziója lesz a Premiernek. Szerintem teljesen ugyanaz a kettő szinte, csak ebben ilyen kisebb falackák lesznek, ez meg teljesen pástétomos lesz. És őt nem tudom, mert nem szoktam használni ezt a Kitty's Cuisine-t, de szerintem ez is teljesen pástétom lesz. Azt megfigyeltem eddig, és az egy elég jó tapasztalat szerintem, hogy minél nagyobb a konzerv, minél nagyobb méretű, és minél több van benne. Ez igaz az Alma Nature-re is, mert az Alma Nature-t azt a Zoo Plus-ról szoktam rendelni, és már a nagy Alma Nature-es konzerv kiszerelésükben már nem ez a színhús is verzió van, hanem pástétom. Ebben a nagyobb konzervben is szerintem pástétom lesz, de mindjárt ki fogjuk őket bontani. És így néznek ki kibontva. Hát van, amivel kapcsolatba tévedtem, igen, a nagyobb konzervek azok pástétomosak, ő egy ilyen kis darabosabb verzió, a diétás is ilyen teljesen pépes pástétom, őt elég húzta a hús is, és vele kapcsolatba tévedtem, mert ő is hús is, és nem pástétom. Így néznek ki kiporciózva, és az első tesztelőm, az én jelenleg szoptatós mama cicám, Rebeka, akinek most 5 pici babája van, úgyhogy igencsak ráfér egy kis plusz tuning már, ami az ételeket tekinti. Hát úgy látom, hogy nem, az sem jó. Ó, az nagyon finom, az nagyon ízlik neki. Hát igen, ő volt az egyetlen... Ne. Igen, lenyalogatja róla kizárólag a levet. Szuper jó. Többivel egyelőre nem is foglalkozik. De. Megette az apró darabkákat is. Tehát úgy tűnik, hogy jelenleg a Premier konzerv abszolút a tálkás verziójában nyerő. Kezdem azt érezni, hogy az összes konzerv el fog fogyni, tehát a verseny az kezd így értelmét veszíteni, mert nem fogok tudni győztest hirdetni. Azt hiszem, hogy egy másik alanyt kell választanom, mert lényegében az ízteszt alapján Rebusnak mindegyik konzerv ízlik. Hát most sem lettünk okosabbak. Köszönjük szépen, macskák! Sajnos nem tudok nyertest hirdetni, mert Rebus ízlelő bimbói alapján az összes eledel szuper jónak tűnt,
de vesztest úgy látom, hogy tudok hirdetni. A legelső, ott látjátok, azt ott hagyta a cica egyelőre, az pedig ő volt a Kitty Cousin, úgyhogy úgy látom, hogy az nem volt annyira bulin számára. De nem adom fel a küzdelmet, egy másik cicámmal mindenképpen újra forgatom ezt az egész sztorit, hát ha lesz végre egy nyertesünk. Köszönöm! Szeretném nektek bemutatni a következő versenyzőmet, aki egy 3 hónapos Maine Coon kiskandúr, a neve Dominik. Hát ha vele már inkább sikerrel járunk, mint Rebekával. Ó, és úgy látom, már meg is van az első kedvence. Dominik esetében már sikeresebb volt a teszt, a többihez hozzá sem nyúlt. Őt választotta 1-es kedvencnek, 2-es kedvencnek pedig őt. Hát nincs könnyű dolgunk, ahány cica annyiféle és annyifélét szeret enni, illetve fogad el, ahogy nem. 3 a magyar igazság, úgyhogy Shane nevű cicámmal is végigkóstoltatom ezt a menüt. Ő egy fekete fűz színű, 4 hónapos Maine Coon kandúr, aki már 3 kg-os. Úgyhogy most meglátjuk, hogy ó, igen, az első a diétás, de a diétás nem ízlik neki. Vagy mégis. Igen, ez az, amiről a videóm elején beszéltem, hogy nagyon fontos az a cicák számára, hogy az ismert ízek és illatok, tehát ezt a későbbiekben is ők megjegyzik, és azért ő fölismerte, hogy nagyon piciként, elsőként tőlem ezt a diétás eledelt, a PET balanszot kapta, úgyhogy ez a teszt is bizonyítja azt, hogy mennyire meghatározó az, hogy mi az, amit ad a tenyésztő 4 hetes kortól a cicáinak. Igen, már egy számára ismeretlent is szívesen megkóstolt. Ő pedig a Kitty Cousin volt. Visszatért az Alma Nature-höz. És most, hogy már a jól ismert ízeket végigkóstoltam, most már szívesen kipróbál újakat is. Cicák nem csak az új emberekkel és új illatokkal, szagokkal kapcsolatban nagyon bizonytalanok, hanem bizony az újfajta ízekkel is. Ezért finoman, ahogy ezt Shane-nél is tapasztalom, végignyalogatta az összes menüt, de szépen lassan kipróbálja mindegyiket. Tehát lenyalogatta a szaftot, ami szerintem tele van ízfokozóval, vagy van plusz ízadalékanyaggal, mert minden macskát mágnesként vonza a szaftos része ezeknek a tálkás nedves cuccoknak. Azért visszatér a rendes húsihoz, illetve a pástétomhoz is. Gyanítom, hogy itt sem fogok tudni még abszolút nyertest hirdetni, mert mindegyiket szívesen megkóstolja a cica, de hogy végül melyik válik majd abszolút kedvencévé, azt majd a gazdi fogja tudni gondosan kitapasztalni a hetek, hónapok során, hogy mi az, amit majd szívesen elfogyaszt a cicája. Viszont amiből a legtöbbet ette most a cica, az ez a Moments nevű eledel volt, amilyen húsi darabos. Úgyhogy ő végül is nyertesünk, mert a legtöbbet belőle fogyasztotta el Shane cica. Ígérem, fogok még foglalkozni ebben a témával, és hogyha tetszett a videóm, akkor ne felejts el feliratkozni a csatornámra. Sziasztok!